Hallatlan! Hallatlan! Már 9 óra is elmúlt. 10 percig nem ér haza a nagyságos asszony, eszünk. Érti? Nem várok tovább. A vacsora már egészen elhűlt. Egyszer akarok vidékre elmenni, mert a feleségem miatt kénytelen vagyok lekésni. Hát nem mondta, hova megy. Egy szót se szólt. Ki volt itt? Egész délután senkit, csak a tenyér úr valami autósapkáért, de amint a tenyér úr elment, rögtön a nagyságos asszony is elment. Jó, terítsen. Már terítve van. Akkor tálaljon. Igenis. Micsoda beszéd az? 9:40-kor ne legyen itthon egy asszony. Várjon, ne tálaljon. Megnézem az öreg nagyságaitnál. Maga pedig telefonálja a doktor Rékhoz, hát ha ott van. Hallatlan, ha legalább telefonálna, vagy üzenne. Csókolom. Itt Juci. A nagysága nincs ott. Nem. Már délóta elment, és még mindig nem ért haza. Igen? Nem. Köszönöm, kezi csókolom. Jó estét, drága Juci! Mondja, drága, nem volt itt a nagyságos asszony? Nem. Épp most telefonáltam. A gazdám már olyan ideges, hogy ez borzasztó. Ójjaj, ójjaj. Mondja, tenyér úr, nem tudja, hova ment. Nézd, én tegnap feljöttem ide, hogy kölcsönkényelmezte ezt az autós sapkát. Tehát az embernek van egy motorja, van egy kis nője, hát mit csinál vasárnap délután? Hátraülteti a nőt és elkezd puffogtatni. Ha én egyszer egy olyan motorbiciklén hátul ülhetnék, az most olyan divatos. Mondja, tenyér úr, szobalánynak az nem áll jó. Sőt, csak szobalánynak áll jó. Na, ma a fejem a sapkáját. Erre azt mondja a nagyságos asszony, nézze, tenyér úr, vigyelem, kicsit motorozni. Hát engem vár a kis nőm, megbeszéltük, hogy háromra értem legyek, mert azt akarja a nagyságos asszony, hogy őt vigyem el. És maga mit mondott? Hát mit mond az ember a főnök feleségének? Hát tessék parancsolni, 1000 örömmel! Hát nem. Nem volt szép magától. Hát mit csinálja? Mondjam azt, hogy nem. És rugassam ki magam, az ember örül, ha van állása. De szegény barátnője meg egész délután ott várt magára. Tudja, mit megérdemelni, hogy ott hagyja magát. Hát hagyjon ott! Nézze, Jucika, még mindig sokkal jobb, ha az embernek nincs barátnője, mintha nem lenne állása. Na, de miről is beszéltem? Elindulunk! A nagyságos az, hogy hátul, én elő. Elindítom a motort, a gép puffog. Visszafele jövet. Azt mondja a nagyságos asszony, hogy siessünk egy kicsit jobban, hogy visszaérünk, mire a főnök úr megjön. És mi történt? Várjon! Jövünk hazafelé. Egyszer csak polgárdin, hátra nézek. Meghűlt bennem a vér. Miért? Mi történt a nagyságos asszonnyal? Elvesztettem. Oh, ez borzasztó, hol vesztette? Hát mit tudom én, valahol leesett. De lepsénél még megvolt. És nem hallotta, hogy kiabál? Lehet azt hallani, amikor a gép puffog. Csak nekem lehet ilyen szerencsétlenségem, mert a főnök, mert ha az ember elveszíti a saját felségét, hát ott tegye meg a fene. De a főnökét. És miért nem kereste? Nem kereste. Egész délután ott rohangáltam lepsény és polgári közt. A lepsénye még megvolt. És nem találtam. Ha fölnyelte volna el. Hát én ilyet még nem láttam, megnéztem. Árokban minden híd alatt hát, hogy begurult, ugye? Begurult? Hajaj, ilyen molett nő. Csak nekem lehet ilyen szerencsétlenségem. Szegény nagyságos asszony esetleg is még maga panaszkodik. Nyugodjon meg, ő is fog panaszkodni. Viszont az állásomnak fucs! Ha a főnök úr megtudja, hogy én elveszítettem a feleségét, hát azonnal kirúg. Tudja mit? Én még megnézem a rendőrséget. A rendőrséget? Na, hát ha valami becsületes megtaláló, bevitte, ugye? No, de drága, a főnök úrnak egy szót se, hát ha megtalál még valamit. Jó, tenyér úr, de hátsó lépcsőn menjen, nehogy találkozzon a gazdámmal. Köszönöm, drága Jucika. Látja, inkább magát vittem volna a lepsénybe. Még csak azt hiányzik, akkor most engem veszített volna. Még mindig sokkal jobban jöttem volna ki, ugye? A lepsénynél még megvolt! Halló? Nem, nagyságos úr, kérem. Telefonáltam, de ott sincs.
tessék, parancsolni tessék, asszonyom! Drága nagyságos asszony! Tessék leülni, óvatosan tessék, óvatosan, ott az ott a kar. Úgy össze vagyok törve. Csak hogy megtalálták a nagyságos asszony. Hogy? Megtaláltak? A tenyérünk mondta az arab, hogy elvesztette a nagyságos asszony. A tenyér itt volt? Igen. Ez hallatlan! Elveszít engem, ott hagy fetrengeni az útporába, és akkor képes idejönni? Hát ez hallatlan, ez mit szól? Nagyságos asszonyom, én ilyet még nem hallottam, kérem, én régi motoros vagyok, de ilyet még egyáltalán nem hallottam. De mégis mit szól hozzá? Kérem, ez kifejezetten szemtelenség, mert az utas lepottyan, édes Istenem, előfordul. No de, ott hagyni a lepottyant utast, hemperegni az útporába. Bocsánatot kérek, asszonyom, én régi motoros vagyok. A tenyér úr azt mondta, hogy visszamegy, és egész délután kereste a nagyságos asszony polgárdi és lepsény közt. Miért keres engem polgárdi és lepsény közt, amikor én már lepsény előtt leestem? Azt mondta, a lepsénynél még megvolt. Nem voltam meg! Ez hallatlan mégis, mit szól ehhez? Bocsánatot kérek, kisasszony, ő nagyság a lepsény, és alig a között potyant le a motorok. Kérem, én régi motoros vagyok, ezt faktum, lepsény és alig a között. Így van, ez faktum. Teljesen igazán kedves, hogy is hívják, mindig elfelejtem a nevét. Pira, ritka név, de tisztességes. Csókolom a kezét, asszonyom. Kedves Pira úr, én nagyon köszönöm önnek, hálás vagyok. Ú, drága asszonyom, ahol annyi kitűnő állás van, mint az ön kedves férje üzletében. Higgy el, asszonyom, én Tudom, maga nagyon régi motoros, és én erről nem is fogok elfelejtkezni, mert egy remek állás fog megürülni, mert én páros lábbal rugatom ki ezt az alakot. De szegény tenyér úr úgy oda van. Még ő van oda. Bocsánat, kérek, az utas lepottyan, elnézést kérek, előfordul. Én régi motoros vagyok, na de ott hagyni a lepottyant utast, hemperegni az útporába. Bocsánatot kérek, régi motoros vagyok. Ez a nagyságos úr lesz? Kedves Pira úr, nem akarom, hogy a férjem bármit is tudjon. Nagyon szépen kérem, távozzon a konyhába. Igen, kérem. Csuklom a kezét, hogy én régi motoros. A férjem egy óra múlva elutazik, maga várja meg, aztán mindent megbeszél. Köszönöm szépen, azt mondom, régi motoros vagyok. Nagyon örültem, köszönöm. Régi motoros vagyok. Szervusz, fiam, szervusz. Szervusz, fiam. Ne haragudj, fiam, ez nem egy eljárás. Te tudod, hogy utazok a Szombathelyre, a sofőr mindjárt itt van. És akkor nem jössz haza. Hát nem jött? Mikor, fiam? Mikor? Időm, hogy megvacsorázzak. Hát légy szíves, pakolj be a kofferba. Jó, már is megyek. Jaj, a lábam. Mi van veled? Hát, sétáltam a katával, és ráléptem egy cseresznyére, és elcsúsztam. Cseresznyére? Szeptemberben? Hol van szeptemberben cseresznye? Hát akkor egy dinnyére is elcsúsztam. Jó, hogy lehet egy dinnyére rálépni? A héjára. Ez egy madár, fiam. A dinnye héjára. De ilyen madár nincsen. Jó. Itt vagyok, összetörvettem, mert össze-vissza az agyvász. Jó, fiam, maradj itt, majd én bepakolok. Hála Istennek, hogy nagyobb baj nem történt. Jaj, hát hála Istennek nem. Csak a lábam. Fene egye meg a gazembertől, akár még egy hétig is ott fekhetnék a földön, lepsény meg aliga között. De szegény tenyér úr, hogy oda van? Még ő van oda. Elveszít egy urinőt, és még ő van oda. Szerencsőzőről nem tudja, mert lelőné, mint egy kutyát. Én is meghalnék. Hogy lehet egy ilyen alak mögé felülni a motorra? Úgy kereste a nagyságos asszony. Persze, keresett. Csak nem ott, ahol voltam. Jaj, ne! Jött a tenyér úr, aztán mondta, hogy elvesztette. Mit vesztett el a tenyér? Semmit, fiam, semmit. Most mondtátok, hogy a tenyér valamit elvesztett. Igen, a sapkát, a motoros sapkát. Hát az autós sapkámat elvesztette a tenyér? Nem olyan nagy dolog az. Nem olyan nagy dolog az? Nem. Hallatlan szemtelenség, fiam, hallatlan szemtelenség! Tenyér ideje, hogy kölcsön kérje azt az autós sapkát, hogy valami kis nőt ott fuvarozon azon a ronda biciklin, és akkor elveszíti. Ki nem állhatom különben az olyan nőket, akik ott kucorognak hátul azon a ronda biciklin? Nem is lett olyan rossz dolog. Nem olyan rossz dolog? Hát én leütném a te derekadat, ha meglátnának ott kucorogni hátul azon a ronda biciklin. Mi van, ha elveszti a nőt? Ha elveszíti, valaki már csak megtalálja. Hallatlan szemtelenség! Tenyér elvesztette az autósapkámat.
Komolyan mondom, erre az emberre a világon semmit nem lehet rábízni. Nagyságos asszony, kérem, elhűl a vacsora. Ó, fiam, vacsorázzál meg, majd én pakolok valami hideget. Jó, már is menjek. Na jöjjön, fiam, legalább befásítszhatjuk a lábamat. Jaj! Jaj, még mindig nincs itthon a nő. Á, maga az? A sofőrt vártam. Na jöjjön. Kér egy italt? Köszönöm, nem, alig állok a lábon, egy szörnyű vallomással tartozom a főnök. Tudom, elvesztette. Honnan tudja? Lucy mondta. Mondja, hogy lett valaki ilyen ügyetlen? Hát, lepsénél még megvolt. Fején volt? Hol kérem? Kérdezem, hogy a fején volt? Fejemben? Hát ki bírja azt? Akkor hol volt? Hátsó ülés. Miért nem kötözte oda? Mibe? Hova? Hogy lehet ilyen marhaságokat kérdezni? Madzaggal az üléshez! Fölül, hát kérem, ilyet nem szakás. Oda kötöz. Miért nem ült rá? Kicsoda? Kicsoda? Maga! Ráülni én! Mindegy, nem olyan nagy dolog az. Ha elveszett, hát elveszett. Ott tegye meg a fene. Nem bánom. Én se bánom. Elveszett, hát elveszett. Ott tegye meg a fene, végül is elég használt volt. Igaz, ami igaz. Nem majd csinkedem. Ne vegyek sértésre. Nem kéne mégis megkeresni. Nem. Azt sajnálom nagyon, hogy pont ma vesztett el. Ma ugyanis égető szükségem lenne rá. Akkor én megkeresem. Maradjon. Tudja mit? Hozzon nekem egy másikat. Tessék. Mondom, hozzon nekem egy másikat. Ugyanis már akarok utazni. Ja. És nő nélkül nem lehet elutazni. Mi? Honnan veszi maga, hogy én nővel akarok elutazni? Honnan? Na micsoda, ezt a szemtelenséget? Mi köze magának ehhez? Na jó, szerezzen nekem egy másikat. Hát kérem, ilyen késő este. Te magának kutya kötelessége a föld alul is előteremteni nekem egy másikat. Én telefonálnék egy barátommal. Jó, telefonáljon, addig egy csomagoltatok. Valakinek ilyen férje legyen. Szegény asszony nem is tudja, hogy milyen jó, hogy én elvesztettem. Halló? Dixi Mixi Molotov? Kullerekkel szeretnék beszélni. Várom. Halló? Kullerek? Egy nagyon-nagyon nagy szívességre szeretnélek megkérni. Beszélj ott egy csinos nővel. Ugyanis a főnököm el akar utazni, és nagyon nagy szüksége lenne egy csinos utitás nőre. Csak utazni. Mondom, hogy csak utazni. Hát garantálni, nem tudom garantálni. Ja, a cím, nagyon jó utca 3. Kulek, kérlek, nagyon kérlek. Mióta foglalkozom ilyeneket? Mióta? Hát ma óta. Mit kapok érte? Ne kell legyen mondva. De szervusz! De biztosan! Telefonált? Igen, főnök úr, kérem, azonnal itt lesz. Nehogy valami használhatatlan vacakot hozzanak nekem ide. No, ugyan. De ugye a főnök úrnak csak arra kell, hogy utazzék vele. Mit gondolsz, mire kell? Mit tudom én, este az autóban. De ez nekem semmi közöm. Fiam, becsomagoltunk, felőlem indulhatsz. Jézus Mária, nagyságos az is. Úr, de Sántírat, Küzdihán, főnök úr, telefonálnék, hogy már nem kell. Miért ne kéne? Hát a nagyságos asszony, hát itt van. Mit hozzan a tenyér? Semmit, fiam, semmit. Tenyérül elvesztett az autósapkát, és most hoznak helyette egy másikat. Elvesztettem az autósapkát. Hát persze, hogy elvesztette. Ezen ül Siófoktól Budapestigől. Tetszik, kérem, akkor én azt a sapkát, azt elvesztettem. Fiam, nincs ez itt rendesen becsomagolva. Légy szíves, segítsél. Jó, már is rendbe teszem.
Magával meg még számolunk? És ha egy árva szót mer szólni a férjemnek, akkor én... Na, ugyan, de. Jézus Mária, hát mi lesz itt, Hát ide jön ez a macska, kölkömön nem marad, hát azonnal le kell rendelni! Halló! Mondja meg a Kulenetnek, hogy nem kell! Nem, ő már tudja, ne küldjön senkit a Nadragója utcába! Jó estét kívánok, Alás tiszteletem, Spira vagyok. Spira? Mi tetszik, kérem? Kérem, én vagyok az, aki megtalált az ön kedves feleségét. Ujjaj! Akit az a tökkel ütött elveszített, kérem. Tökkel ütött? Bocsánatot, kérem, én régi motoros vagyok, de az illető egy tökkel ütött. Kérem, maga régi motor. Hát én nem, az nem tökkelített. Bocsánatot, kérem, én régi motoros vagyok. Ha az illető leesik a motorra, hát édes jó Istenem, előfordul, de ott hagyna lepotja a tutast hemperegni az útparába. Bocsánatot, kérem, én régi motoros vagyok. De hogy hol talált meg? Lepsi és polgár zikaz. Várj, Lepsi és alig között, Lepsénél még meg. Bocsánatot, kérem, korrigálnom kell. Én régi motoros vagyok, a nagyságos asszony leesett, én Lepsénél szedtem föl, Lepsény előtt. Ezért nem találtam, én csak Lepsényig kerestem. Ó, főnök úr, higgyen nekem, az ilyen gazember nagyon kellene őt hinni, és szerintem teljesen igaza van ő nagyságának, mikor ki akarják rúgni az illetőt az állásából. Pardon, maga régi motoros. Ezért elbocsátani valakit? Pardon, én mondom, én régi... Tudom, régi motoros. Nem, én azt akarom... Tudom, régi motoros. Nem, én azt akarom, én régi állás nélküli kereskedő vagyok. Arra gondoltam, esetleg ennek az illetőnek a megüresedett állása. Most menjen innen, majd ebben később beszélünk. Pardon, én Spira vagyok. Maga régi motoros, motoros minden nem hagyottam. Spira vagyok. Pardon, én Spira vagyok. Ki ez az úr? Szolgáljuk, kérek, azért jöttem, akkor főnök úr, hát kérlek, egy régi jó barátom, és elhozta a sapkát! Hát kedves, nagyon kedves! Sándor, add ide a sapkát, Sándor, kiám! Nem vagyok, Sándor! Kikérem magamnak! Ilyen, ő vagyok! Nem, Sándor! Semmi, Sándor vagy Sándor! Adja vissza! Ki ez az ember? Egy régi motoros jó barát! Nem igaz, kifejezetten azért jöttem, mert ő nagysággal leesett a motorbiciklira. Ezzel a két szememmel láttam, hogy ott hempergett az útporában. Ez faktum! Hempergés, és miféle hölgy? Nem, ne beszélj már marhaságokat, nem hemperget! De hemperget, kérem, hemperget, ez faktum! Az én feleségem? Te jó Isten! Hát ez volt az a dinnyei, amit elcsúsztál. Hát ezért jársz, kelsz a szobában, mint egy 48-as honvéd. Ne beszélj! Amíg én itt a gondok között tépelődöm, addig te motorbiciklire üsz, és hemperegsz az út parában. Főnök úr, hát kérem, nem hemperget! De hemperget, kérem, hemperget, ezt a faktum! Hogy kerültél te a biciklire? Felül. Ki az a gazember, aki elvitte? Ő a barátom. Ez nem igaz! Rágalom! Sándor, nem ez faktum! Nem faktum! A nagyságos asszony leesett, ő vitte le magával, nem! A nagyságos asszony, ez faktum! Lenyér úr maga, elvesztette a feleségemet? Elvesztette? Hát itt van! Egy fiatal hölgy van itt, azt mondta, akkor, ha ne küldte? Fölök, hát kérem, én lerendeltem! Az a hölgy? Tudom én, küldje be! Igen, és... Ki az a kulhanek? Ezt kérdezem én is! Ki az a kulhanek? Ki az a kutromác? Ki az a fenyvesi? Én? Hát itt vagyok, apukám! Tehetünk! Apukám? Kicsoda, és mit akar itt tulajdonképpen? Engem a kulhanek úr küldött, hogy a fenyvesi úr vidékre akar utazni. És egy csinos kis üdítésnőre van szüksége. Azért a Kullanek nagy szakértő. Az! Megőrülök. Anyukám, én esküszöm neked! Igen! Hogyne! Kiutazásra akarsz menni egy csinos kis üdítésnővel? Szóval sincs róla! Hát tudom más, hogy itthon van! Vezetősz előtt! Én a fatorához fogok! Hé! Maga pedig kisasszony, takarodjon ki innen! Takarodjon, mert úgy megverem, hogy egy akát töri kihajítod! Pardon! Engem a Kullanek küldött! Kérem őt, tényleg a Kullanek. Nem érdekel küldeni! Egy, kettő! Kérem! Hát mit mondjak én a Kullanek? Azt mondja neki, hogy... Na nem! De! Nem! De! De én ezt nem tudom kimondani! De ki fogja tudni mondani, fiam, zárja be az ajtót! Ide figyelje a Jenő! Ki az a Kullanek? Nem tudom, főnök úr. Az teljesen minden. Ettől a macskától akkora pofonokat fog kapni, hogy jobb nem beszélni. Főnök.
engem ez a hárpia nem enged elutazni. De ennek is maga az oka. Maga? Én. Igen, maga. Mert maga mindig fél munkát végez. Ha elvesztette, vesztette volna egészen. Hát kérem, hát én mindent megtettem, én elvesztettem. Találtam meg? Ő. Én? Tisztelettel én. Maga Jenő? Én voltam, hogy szerencsés fickó. Maga? Igen. Marski! Magának is szar tenyér. Már!